Szia! Én Dina vagyok, és üdvözöllek a Jogamánia csatornán. Köszönöm, hogy itt vagy velem ebben a mai rövid váll- és mellkasnyitó gyakorlásban. Hogyha érdekel a többi tartalma, ne felejts el feliratkozni, és ajánld egy barátodnak is. Gyere, helyezkedj el állásba a matracodon. Nagylábújak, sarkak összeérnek, és nyújtózz fel a karokkal, tenyerekkel fölfelé, húzz hátra a vállakat, de ne húzz fel a fülekhez, és gyere, tenyereket fordítsd előre, majd döntsd vissza hátra, nyújtózz tenyerekkel fölfelé. Néhányszor ismételd meg ezt az apró mozdulatot. És nézhetsz a tenyerek felé, de nézhetsz magad elé is. Majd kulcsold össze a tenyereket, hüvelykujjak hátra néznek, nyújtózd meg fejtetővel, és kicsit húzz hátra a karokat, fülek mellé, szorítsd a farizmot, és egyszerre próbálsz meg fölfelé és hátrafelé törekedni a kézujjakkal. Majd gyere most a tartást, hozd a karokat oldalsó középtartásba, és nyújtott karokkal kezdj el köröket leírni mind a két karral előre. Nem kell, hogy nagy körök legyenek, nem az a fontos, csak tartsd mozgásban a vállakat. És kezdj el körözni a karokkal előre. Nem az a fontos, hogy mekkora köröket írsz le, csak hogy tartsd mozgásban a vállakat, majd indíts el körzéseket hátrafelé is. Lehet, hogy már te is érzed a vállakat, majd engedd le a karokat, kicsit rázd le, majd gyere egy széles terpezbe, és ha van a közeledben egy könyv vagy jogatégla, annak most hasznát veheted, tedd be középre, és tedd rá a tenyeredet, hogyha nem ér le a matracra. Hogyha leér le akarod a matracra, akkor nyugodtan támaszkodj a matracodon. És simítsd végig a jobb tenyereddel a bal karodat, a válladat, és gyere nyújj fel a jobb karoddal, és képzeld el, hogy a karodnál fogva húznak fölfelé. Majd gyere, engedd le a jobb karodat, tedd le a tenyeredet, tedd be középre, és most a bal tenyereddel simítsd végig a jobb karodat, és lassan csavard a gerincedet, nyújtózz fel a bal karoddal. Nyisd a bal válladat. Majd engedd le a bal tenyeredet is. Hozd a csípőre a tenyereket, és egyenes háttal emelkedj föl. Majd zárd össze a lábakat, szedd össze őket, és gyere, gördülj le, csigójáról csigójára. És egy picit lóg a fejed, ringatózz jobbra-balra, ha jól esik. Majd hallítsd a lábakat, és gyere egy térdelő támaszba. Csukló a vállak alatt, térd a csípő alatt. Majd gyere lassan elvezetni a jobb karodat a bal csuklód mögött, és közben hajlítsd a bal karodat, egészen addig, míg a jobb vállad megérkezik a matracra. Csavarodik a gerinc, és ha szeretnél, akkor bal kézujjakkal lépkedj előre, nyújtsd ki a bal karodat, csavard a gerinced, nézz el a bal hónaj alatt,
lenték a matracon. Hogyha szeretnél, el is vezetheted a bal karodat a derekad mögött. Lélegezz mélyen orron keresztül. Gyere, hozd vissza a tenyeredet, és a bal tenyereddel told fel magad, és jobb karoddal nyújj föl. Tárd ki a mellkast. Ehhez nyithat egy szélesebb terpeszt a térdekkel. Majd gyere, tedd le a jobb tenyeredet a matracra, és most a bal karodat kezd el vezetni a jobb csuklód mögött. Tedd le a válladat, halántékodat a matracra, és a jobb tenyereddel, kézőjökkel lépkedj előre. Maradhat a tenyér az arcod mellett is, az is teljesen jó. Vagy el is vezetheted a jobb karodat a derekad mögött, pihentesd a kézhátadat a bal csípőlapáton, és tekintettel fordulj a jobb vállat felé. Nyisd a jobb válladat, csavarodik a gerinc. Most hozd vissza a tenyeredet a matracra, told el magad a jobb karoddal, és bal karoddal nyújtózz föl. Nyisd ki a mellkast, nyisd a válladat. Majd gyere, hozd vissza a bal karodat a matracra. Kicsit zárd össze a lábakat, hogyha kinyitottad őket. Majd a tenyerekkel kezdjél előre lépdelni. És próbáld meg a combokat függőlegesen tartani. Mellkas közeledik a matrachoz. Tedd az álladat vagy a homlokodat a matracra. És nyújtózz. Nyújtózz ebben a pózban. Gyere lassan, tenyereddel, lépkedj vissza térdelő támaszba. Majd tedd le az alkarokat a matracra, könyökök a vállak alatt, gyere hátul féltalpra, és told fel a medencédet. Delfin póz. Ebben a pózban pedig ringatózz előre-hátra a vállakkal. Ringatózz a lábujjakon, told magad egészen hátra, és engedd magad előre. Tartsd meg néhány légzésig hátul, nyugodtan hallítsd a térdeket, ha jól esik. Majd tedd le a térdeket, gyere ülj a bokákra, majd gyere ülj le a matracra, nyújtsd előre a lábakat, legyen egy kis hajlítás a térdekben, és gyere kulcsold a karokat, fogd meg az ellentétes könyöködet a combok alatt, és innen gyere lassan, kezd el nyújtani a lábakat, és engedd, hogy a combod húzza lefelé a válladat. Néhány légzésig tartsd ki ezt a jól eső nyújtózást. Húzza le a combod a vállakat a fülektől. Nyúlik a vállöv. Jól sikunyj be a szemeket. Majd lassan bontsd a tartást. Gyere, hajlítsd vissza a lábakat, ülj a bokákra. És a kézujjakkal gyere, lépdelj előre, tenyereken.
és tedd le a homlokodat a matracra, vagy egy jóga téglára. A mai gyakorlást ebben a pózban fejezzük be. Most nem kell, hogy már nyújtózz a karokkal, nem kell erőt belevigyél, csak passzívan élvezd az elmúlt 10 perc nyújtózásának a hatását. Lélegezz az orron keresztül. Ha szeretnél, nyugodtan feküdj le a hátadra, és néhány percig maradj úgy. Pihenj. Engedd meg a testednek ezt a néhány perc pihenést. Én közben elköszönök. Remélem, hogy élvezted az elmúlt néhány percet. Egészségedre. Namaste.